Hóba temetkezett csíki havasokon, Áron egymagában, fenn a madarason. Uram, fohászkodik, fiad megszületett, karácsony este van, hogyha megteheted, te, aki rendezed ezt a nagy világot, juttass nekünk is egy kicsi boldogságot. Hallottalak, Áron, de nem mondtad kinek. A népemnek, Uram, szegény székelyeknek. Az Úr kicsit hallgat, majd így szól. Áron, jó kedvemben kaptál, legyen úgy, nem bánom. De még mielőtt a kérést teljesítem, valamit meg kéne magyarázni nekem. Én a székelyekről hallottam eleget. Mondtak már rólatok hideget, meleget. Tudom, hívők vagytok, sokat imádkoztok, de szidásomban is világelsők vagytok. Hallom, magatokat székelynek valljátok, s kiválasztott népem neveit hordjátok. Áron, Ábel, Mózes, Dániel és Dávid, az egész Biblia, egész Ábrahámig. Ha jól meggondolom, szinte már úgy vélem, hogy Csicsó Názáret, s Ditró Jeruzsálem. Aztán, ha jól értem, magyar a beszédet, s mégis a székelyek boldogságát kéred. Miféle náció, ha a nyelve magyar? Ó, Uram, szólt Áron, a székely is magyar, csak egy kicsivel több, úgy legalább 3 vagy 4 fokkal. Ott állt a sok fenyő keményen, vigyázban, gyertyák pislákoltak 1000 csíki házban. Megkondult csíksomlyú Máriás harangja, s szelíd korholással szólott az Úr hangja. Jól van, Áron, fiam, és most tartsunk rendet. Ez a kicsivel több megmagyaráz mindent. Én megértettelek, és most érts